Na bro, játsszuk az Armin eventet, ma a vége fel, és lejött 2 tank az eventet. Már nyitottam egy Rainbow izét is, egy Eszokot, roller event előtt, de oké, bro, 2 tank jött le. És hol én nevemet írja? 64. Tankele tank. Köszönöm a 65 feliratkozót, a 105 cél nagyon. Az. Tankele tank. Hát az azért még olyan hamar nem. Giraffa Azért ez... Amúgy várjál, másik tangon azt hiszem izé, meg beadták a Zeringy Machine-t is. Luhasszal. Bocsánat. Tankele tank. Tuti kipörgetted, és azt már kipörgetted a 4-szeres lakot. Tankele tank. Luhasszal kanyitott. Figyelj, te sem menj! Meg lejött egy Strawberry-te. Strawberry-te is lejött. De so menj vissza. 475 milliós valami. Tankele tank. Bro, már ki tudnám szedni a macit. Már ki tudnám szedni a macit, bro, csak nem zelisztokkolja. Tankele tank. Még ötök fölvenni őket, hogy kiszedni a mocimácsit. Tankele tank. Egyszer 20-szeres lakbőt le tank, most meg 35-szeres lakba. De jó, de azért azt is nézem. 25-szerben nagyon kevés. 20-szeres te, ott jött le. De 25-szerben. 20. 25-szeresben egy lószor jött le. Nem jött le rosszat. Tankele tank. Nem jött le rosszat. Egy 1 milliós. Ebben, de az nem akkor volt írja. Tankele tank. Utolsó snap, igen. És azért, mert a Taco rámegy. Tankele tank. Most a Taco több. Melyik a második urakban van? Már én is vagyok abban a játékban. Tankele tank. Bro, 2 Te tank. sort mutasson, Fias. mikor változik. Tudom. Tankele tank. Mikor jössz, Szemi? Mindjárt lemövök. Jó, Tankele ez tank. az chat. Mondom, már TikTokkon live-ozom az eventet, bro. Tankele tank. Hát csak a izéban lenne ilyen könnyű. Tankele tank. Másikba tudod. Szemi ez nem érdekel. Csak az AV nagyon akadozok most kicsit. Szerintem a... Vedd meg! Tankele tank. Ne. Láss, ment, hogy gyafok, nem? Ha el is köszönöm, nem. Eljutott, köszönöm. Eljutott engem, de ment ráfek! Bro, megint ráment tudom a izé effekt. 412. Aha. Ha nézem meg. Tankele tank. Hú, az meg le fog ütni ez a szor. Kinek? Ki dobtak fejbe? Hagyjál. Bro, még mindig nem lisztokkoltam. Van méhecske? Vagyis nézzük. Még fölvennem 5-öt. De bro, 10 millikat. Jószor. De veszegessük. De brómat is minek? Jó, de jó. Most lehetne még. Ugye tudunk pörgetni. Tényleg. De azok még pink is. Igen, akkor 3-at tudunk. Mint a grafikán. Mindenhol minden. Majdnem a snap. Nyitottam Lucky blokkot, tehát nyitott a slap-et. Meg egész. Mondjuk azért 2 tank, 2 tank egy eventen. Oké. Vanilla. Igen, mit kezdtem lenni? Igen, néztes hagyjam. Úgy. Mit kezdjük a szakkolnak egy És itt vannak ezek. Az eszokott event előtt pörgettem. Volt is tőlem. Na most ezek vannak. Azokat mindig Frosty.
Ezt úgy elvente, pörgettem ezt a Rainbow Kólát. Tralalelo tralala. Ma végig az emelnek nem is volt olyan rossz amúgy. Nem baj, csak én nem köszönök el tőletek, mert most kezdjük a videót. Mindjárt vége. Nem azt hittem, hogy stokkolta azt a punyát. Nincs. Én is pörget. Kakakaka, Szertünk úgy bératokat. És csak teljesen. Lak. Dugul. Skibidi. 87 billiót úgy veszi. 500 trillióról lett 31 trillió. Jó, gól. Akkor megcsináljuk tudod? Jó, mohom videón mindjárt csak videót mindjárt leáll. Siessünk bizony visszavenni. Holnap is lesz nap. Rossz nubíniz. De ezt valakinek ingyen odaadnám módon. Lak. Volt olyan 67 billiót elmegyőző. Nem 5 billiót. Neked meg 12. Egészen nem billió. Hát akkor te afkolsz. Én az előbb adott 12-t nekem. Én is afkolok, bro. Ó, a szemmiseri stokkolja már. Jó, kapott itt is van. Lak. Hát, sajnos. Új brérot. Ez, most mit csináljak vele? Ying Yang, az hagyja, az limitált lesz. Nem Ying Yang. Sima. Most csinálj, pörgesse meg. Mondjuk abban nekem is úgy tudod, hogy abból nekem van egy 20... Hány munkás is az? Ezeket jár 24. Nem 14 millió. Na chaten is lett volna a mai videó. Iratkozzatok fel és lájkoljatok, ha még akartok videót, úgyhogy sziasztok.